Sziasztok! Egy friss élményemet szeretném megosztani veletek. Mostanában egy pár hónapja vagy egy-két éve, nem emlékszem pontosan, de változtattam azon, hogy hogyan köszönök el, és korábban tanultam a szándék erejéről, hogy fontos, hogy hogyan kommunikáljunk, és belegondoltam, hogy az, hogy hogyan köszönünk, mennyire az alapok, mennyire érdekesek. Nagyon sok esetben csak megszoktuk azt, hogy azt mondjuk, hogy jó napot kívánok, vagy viszontlátásra, de igazából mennyire gondoljuk ezt komolyan? Ugye, hogy jó napot kívánok, tehát, hogy mennyivel másabb energiája van, hogyha nem csak úgy mondjuk, hogy jó napot, hanem úgy is gondoljuk, és úgy mondjuk át, hogy jó napot kívánok. Ugye magának a hanglejtésnek is milyen ereje van. És ezen túlmenően pedig ugye a viszontlátásnál is, hogy viszontlátásra, tehát hogy tényleg lássuk viszont egymást, mert annyira jó volt ez az együtt eltöltött idő, teljesen mindegy, hogy milyen nexusban volt az ember, csak ugye, hogyha meg rossz volt, egy rossz viszonyt sikerült kialakítani, ugye a viszony is egy érdekes szó, de ha egy rossz viszonyt sikerült kialakítani, akkor viszont nem annyira őszinte ez a viszontlátás, akkor mit mondjon az ember? Jó napot, ugye? De a lényeg az az, hogy mostanában a viszontlátásra helyett én azt szoktam mondani, hogy sok mosolyt. És mivel teljesen más ez az elköszönés, mint a megszokott, így sokaknál látszik az, hogy egy picit megakad a gondolatmenetébe, hogy befogadja az új információt, és nézze azt, hogy ez nem azt mondta, hogy viszontlátás. Mit mondott sok most, és még leesik neki, lehet rajtuk látni, hogy ez nem egy megszokott forma, és ez nagyon-nagyon jól szokott lejönni, és vannak már a környezetemben olyan barátaim, akik átvették ezt a dolgot, és most pont az egyikükkel beszélgettem telefonon egy pár perccel ezelőtt, és most kivételesen nem úgy köszöntem el, hogy sok mosolyt, szia sok mosolyt, hanem a szokásos módon, jó, akkor szia, akkor majd beszélünk. És hallottam a hangján, hogy még akar valamit, és mondja, hogy sok mosolyt, és annyira jól esett, hogy úgymond visszanyalt a fagyi, így jó értelemben most, hogy most nekem mondta valaki, aki tőlem tanulta, hogy sok mosolyt, és hogy mondja is, hogy másképp szoktunk elköszönni, és hogy gondolkozott, hogy mit is szoktál mondani, és akkor eszébe jutott, hogy sok mosolyt, úgyhogy köszönöm szépen Évi ezúton is, hogyha nézed ezt a kis gondolatátadást, ezt a kis ívet. Nagyon-nagyon jól esett a sok mosoly kívánalom, és hát az egyik legfontosabb része ennek az, hogy ténylegesen mosolyt csal az ember arcára az, hogyha azt kívánjuk, hogy sok mosolyt. Ugye, tehát hogy ez egy tök jó érzés, egy tök jó energia, úgyhogy ha tetszik nektek ez a történet, akkor érdemes kipróbálni. Szerintem nagyon jó lesz a fogadtatása, és már kíváncsi vagyok, hogy kitől fogom még hallani azt, hogy szia, sok mosolyt!